Sziasztok srácok, üdvözlök minden egyes nézőt, ez itt a videómód, és a mai videóban újabb bűvésztrükköket hoztam el nektek. Tartsatok velem! A mai videóban 3 olyan bűvésztrükköt hoztam el, amit még nektek nem mutattam be az előző részben. Hogyha nem láttad volna az előző részt, akkor mindenképpen nézd meg. 3 olyan trükköt, olyanféle koncepcióban fogom bemutatni. Az első lesz az, amit szerintem talán nagyon sokan meg tudnak fejteni. A második, amit már kevesen, és a harmadikat remélem, hogy senki nem tudja megfejteni. Na vágjunk is bele! Szóval az első trükköz ilyen monopoli pénzeket fogok használni, és ehhez a trükkös segítségül fogom hívni egy olyan barátomat, akihez nagyon sokat beszélek ilyen adásokban, a mikrofont. Szóval a mikrofon fog nekem most segíteni ebben a trükkben. De itt van a pénzek, számoljuk le, ez összesen 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. Számoljuk le őket visszafele is, és ilyesféleképpen 5-öt fogok adni a mikrofonnak, 5-öt pedig magamnak, szóval leszámoljuk. 10, 9, 8, 7, 6 és 5. Az 5 pénz, ezt berakjuk a mikrofon alá. Most itt az én pénzem, lássátok, itt meg a mikrofon pénze. Az enyémből képzeletben megfogok egyet, és átrakom a mikrofonéba, pak. Most nézzük meg, hogy az enyémből van 1, 2, 3, 4, és a mikrofonéban van 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Ez volt az első trükk, szerintem ezt szinte mindenki meg fogja tudni fejteni. Jön a második trükk, amit szerintem kevesebben fogtok tudni megfejteni. De ez se lesz olyan nehéz megfejteni. Csak mondom nektek, jó? Szóval, itt van egy ilyen villanykörtére hasonlító egy kis cucc, és itt egy kötél. Ezt most bele fogom rakni, hogyha megtalálnám a lyukat, jó? Most elég érdekesen volt fogalmazva. Szóval, jöjjj, 3, 2, 1, és tudom, mennyire látjátok, de a villanykörte, de a kötél repül, és nincs se alatta, se felette semmi. Ezt lehet, hogy már picit kevesebben fogjátok megfejteni. Az utcsó trükk egy ilyen klasszikus golyós trükk. Annyi lesz, hogy berakok egy golyót és 2 golyót ebbe a kezembe. Bezárjuk. Tippeljetek kommentben, azt akartam mondani közben, hogy hány golyó van a kezemben. Aki helyesen tippelt, adok egy moderátort. Nos, az én kezemben van egy golyó és egy kocka. Ezt már szerintem nagyon kevesen fogjátok csak megfejteni. A golyó meg közben el is gurult. Ennyi is lett volna, srácok, a mai videó. Ha tetszett, akkor ne felejtsétek el lájkolni és feliratkozni. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy melyik trükköt ismertétek esetleg. Írjátok le kommentbe. Ez volt a videómód. Szevasztok!